Te? Ha-ho, Izabel. Szia. Nézd már, hogy tudja. Mondom, hogy ismerjék a hangját. Megismered a hangomat? Le is nyugodtál rögtön, mi? Ja. Te amúgy is Hát így nyugtatólag szia. hagysz a gyerekekről, mindig azt mondod. Hát szevasz. Ilyen kis picike vagy. Igen. Hello. Na, jóság. Ó, picike lába van. Ó, picike lába van. Kis vékonyka. Jaj. Pici kis tolpa. Hova, mama, betakarhatsz, mert 37 fokhoz vagyok szokva. Jaj, anyuci aggódik már. Hello. Törölközőbe be tudjuk takarni, óriási. Készülve. Jó, no. Hello.